Sziasztok, Fanni vagyok Budapestről. Én vagyok az MTV-nek az egyik áldozata, akit lepróbálnak szoktatni a dohányzásról. Hát remélem több sikerrel. Elég nehéz, ugye, mint ti is tudjátok, vagy remélem, hogy tapasztaltatok, és legalább megpróbáltak leszokni a dohányzásról. Hát én már most félek, de kitartás és minden menni fog. Remélem a kúrák jól sikerülnek, és remélem, hogy élvezni fogjátok ezt az egy hónapot, amíg végig izgulhattok velem, és remélem, hogy tanulságot levonjátok, hogy nem kéne rászokni a dohányzásra. Tudom, hogy ez egy kicsit sablonszöveg, de megéri nemet mondani. Ne haragudjatok, de muszáj ezt mondanom, mindenki ezt mondja, de 3 éve dohányzom, és konkrétan nagyon-nagyon félek, hogy mi lesz velem. Tipikusan el fogok hízni, mert ha nem dohányozatok, akkor eszem. Szóval remélem, hogy annyira nem fog meghízni, de majd láthatjátok, hogy járok táncórára, néha elmegyek futni, bár ez egy kicsit nehezen megy, mivel ugye 3 éve dohányzom, és eléggé, hát a tüdöm nem nagyon bírja. Hát akkor most kezdődjön, ez egy életrajzi videó lesz, kb. 3-4 perces. Remélem, hogy egy kicsit bekukkanthattok az életemben. Puszi!